megnézzétek az első videómat. Nagyon jól esik, hogy ennyi őtöket érdekel a történetem, és szintén hálás vagyok a sok bátorító üzenetért, amit küldtetek nekem. Ahogy megígértem, ma a kezdeti nehézségekről fogok nektek mesélni, de azonban mielőtt belekezdenénk, készültem nektek egy pár fotóval a városról, amit még az első hónapokban készítettünk. Fogadjátok sok szeretettel! Akkor kezdjünk is bele a mai témánkba. Szóval az első pár hónapok elég sok nehézséggel és csalódással teltek el. A szép helyek felfedezése mellett intéznünk kellett a hivatalos ügyeket, a lakást, az egészségbiztosítást, a jogosítványainkat és a továbbtanulást. Ezek tényleg az első lépések, de már itt is elég nagy akadályokba ütköztünk. 2015. július 17-én a névnapomon érkeztünk meg hárman Kanadába, ugyanis apukám nem jött velünk, hiszen neki még Magyarországon különböző ügyeket el kellett intézni, mielőtt ő is ki tud jönni hozzánk. Ő egy hónap után csatlakozott hozzánk. A szüleim barátai fogadtak be minket, amíg nem volt lakásunk, és ebben az egyszobás lakásban laktunk 6-an, egy bizonyos ideig, hát elég sok ideig, mivel hogy a lakás, amit találtunk ugyanabban az épületben, az szeptembertől volt elérhető, szóval 2 hónapig laktunk egy egyszobás lakásban, 6-an, de azt mondom, hogy sok jó ember kis helyen is elfér. Ők nagyon sokat segítettek nekünk, és bátorítottak még akkor is, amikor még nem láttuk az alagútnak a végét. Mivel még nem ismertük a várost, ezért csak abban az épületben tudtunk kibérelni lakást. Azt sem tudtuk, hogy hova menjünk, hogy hol lenne egyszerűbb, hogy hol lenne olcsóbb, ezért csak az az egyetlen egy esély maradt, hogy mi ott kibérelünk egy lakást, akár tetszett, akár nem. A képen láthatjátok is az épületet, ahol először laktunk. Ez volt az első lakásunk, ma már nem itt lakunk, de azt majd később elmesélem, hogy miért. Egészségbiztosításunk nem volt az első 3 hónapban, hiszen az állam meg szeretne róla bizonyosodni, hogy valaki tényleg itt lakik, mielőtt ingyen egészségbiztosítást kap. Ezért abban a 3 hónapban nagyon kellett figyeljünk arra, hogy nem leszünk betegek, és nagyon féltünk, és csak azt reméltük, hogy nehogy betegek legyünk, de hála Istennek sikerült megúsznunk. Mielőtt kijöttünk, mindnyájan csináltattunk nemzetközi jogosítványt, ami 3 hónapig volt érvényes, tehát minél gyorsabban intézni kellett a kanadai jogosítványt, és el is mentünk a hivatalba, és kérvényezni szerettük volna, hogy megkapjuk egyből a kanadai jogosítványt, hiszen a szüleimnek több mint 20-30 éves tapasztalatuk van a vezetésben, már Vancouverben is vezettek, Magyarországon is vezettek, szóval azt gondoltuk, hogy egyből meg fogják kapni. Én nem gondoltam, mert nekem 2 éves friss jogsim volt, szóval én gondoltam, hogy nekem vizsgázni kell, de mindnyájunknak azt mondták, hogy nem kapjátok meg, vizsgáznotok kell. Elég nehezen fogadtuk ezt, és nem örültünk neki, főleg a szüleim, hogy ő nekik egy 30 éves tapasztalattal még le kell vizsgázniuk. Szóval, hát igen, nekem meg kellett csinálni mind a 3 vizsgát, amit egy kanadainak meg kell csinálni. Annyit engedtek, hogy a vizsgák között nem kellett 1 éveket várni, hanem én megcsinálhattam az elméletit, aztán a városi gyakorlatit és az autópálya gyakorlatit is minél hamarabb, ahogy kaptam időpontot. A szüleimnek csak az elméletit és az autópályás gyakorlatit kellett megcsinálni. A képen látható a boldogságom, amikor megkaptam a kanadai jogosítványomat. Nem volt egyszerű, hiszen nagyon-nagyon sok a sáv itt Kanadában, nagyon sok az autó, nagyon nagy a forgalom, és én őszintén, amikor beültem először a kocsiba vezetni, akkor halálfélelmem volt. És az emberek annyira türelmetlenek, és nagyon sokszor kell sávot váltani, szóval nagyon-nagyon féltem, és még a mai napig félek vezetni itt Kanadába.
A legnagyobb csalódás, amikor tényleg összetörtem lelkileg, és azt mondtam, hogy én hazamegyek, az a továbbtanulással volt kapcsolatos. Én nekem Magyarországon az volt az álmom, hogy logopédus legyek, hogy segítsek a színészeknek, segítsek nekik beszélni. Úgy gondoltam, hogy egy kitűnő érettségi bizonyítvánnyal nagyon könnyű lesz itt felvételizni egyetemre, föl fognak venni, és folytathatom ott az egészet, ahol abba hagytam Magyarországon. Na most hát bementünk az egyetemre, amit kinéztem magamnak, a Torontói Egyetemre, az a neve, hogy University of Toronto, és bevittem nekik az érettségi bizonyítványomat, az sok éves gimnáziumi bizonyítványaimat, és megmutattam nekik. Megnézték, és azt mondták, hogy ez így nem jó, ezt ők nem fogadják el. És kérdeztem tőlük, hogy de mit jelent az, hogy nem fogadjátok el? Azt mondták, hogy hát ezt nem fogadjuk el. Ezzel nem tudsz felvételizni az egyetemre. Na itt nagyon elkeseredtem, és itt összetört bennem minden, hogy az eddigi 13 éves sok munkám, mert nagyon sokat tanultam eddig is, csak úgy kidobhatom a kukába. És még azt is hozzátették, hogy örülj, hogy nem az orvosi diplomádat kell most éppen a kukába kidobni. És kérdeztem tőlük, hogy jó, akkor megértettem, hogy ez nem jó így, ahogy most van, de akkor hogy tudok én erre az egyetemre felvételizni, hogy folytassam ott a tanulmányaimat, ahol abba hagytam. És azt mondták nekem, hogy menjél vissza gimnáziumba. És én csak néztem rájuk, és nem hittem el, amit mondanak. Ennyit szerettem volna ma elmesélni nektek. A következő részből megtudhatjátok, hogy hogyan is barátkoztam meg a középiskola gondolatával újra, és hogy mit szóltak a tanárok ahhoz, hogy 20 évesen visszaküldtek engem a 16 évesek közé. Tényleg ez volt a legjobb döntés. Köszönöm, hogy velem tartottatok, szép napot, sziasztok!